Sziasztok, Handi vagyok, és ma a Club Sandwichnek egy halas, megpakolt, emeletes, cuccos verziójával készültem nektek. Szóval, ha érdekel, hogy készül, akkor figyeljetek! Első lépésként a remuládnak az elkészítésével kezdünk, amihez fogunk egy nagyméretű tálat, és összekeverjük az alapanyagokat. A remulád fogja megadni a szendvicsünknek a krémességét, és tele fogjuk pakolni minden földi jóval. Fogunk egy jó adag majonézt, majd fogunk egy kis tejfölt. Körülbelül dupla annyi majonézt használunk, mint tejfölt. Összekeverjük szépen. Ezt most félre fogom tenni egy picit, azért, hogy össze tudjam vágni az összes többi hozzávalót. Fogunk egy kis adag kapribogyót, és ezt nagyon-nagyon apróra fogjuk vágni. Kapribogyóval megvagyunk, és jöhet is ide bele. Következő egy kis petrezselyem lesz. Ettől a szószunk sokkal frissebb lesz. Ezt is apróra vágjuk. Jöhet bele az apróra vágott petrezselyem is. Majd jöhet bele a méz. Egy jó szendvicsnek szerintem mindig egy nagyon-nagyon-nagyon fontos része, hogy milyen szósz van benne. Szóval ennek a remuládnak is meg kell adni az időt, és nagyon odafigyelünk arra, hogy kerüljön bele ugye a méz által egy kis édesség. Fogunk beletenni citromot, az fog neki adni egy kis savasságot, a kapribogyó ad neki egy extra is, szóval tényleg ez egy olyan szósz lesz, hogy beleharap az ember, és így megcsikizi az ízlelő bimbóit. Adunk hozzá egy kevéske mustárt is, valamint egy kis csípőszószt. Egy picit pikáns lesz. Belekerül még egy gereszt fokhagyma, valamint jön még ehhez egy kis citrom is. A citromot kicsit átnyomkodom, és sokkal jobban ki fognak jönni a leve, mint látjátok már. És belenyomunk hát egy, tényleg csak egy néhány cseppet. Fűszerezéshez használni fogunk egy kis sót, borsot, valamint fűszerpaprikát, ezt nem fogjuk már annyira túlzásba vinni. Kevéske só, kis frissen őrölt bors, valamint fűszerpaprika. Szuppi, és az egésznek adunk egy óriás nagy keverést. Ezt a kevertek is most megkóstolom, hogy mégis mit alkottunk. Csodás! Hurrá, hurrá, hurrá! Fogunk egy sütőpapírral bélelt tepsit, és belerakjuk a harudacskákat. A következő lépés az lesz, hogy felvágjuk a krumplit. Első lépésként levágok itt a krumpliból, és ezáltal egy talpat vágok neki, amit nem lesz szükség, és ezáltal sokkal-sokkal egyszerűbb innentől egyenletes hasábokra vágni. Következő lépésként ilyen vékony kis hasábokra vágjuk őket. Tökéletes kis hasábokat bőolajban kisütjük. Kisült a harudacskánk, és elkészült a sült krumplink is. A sült krumplinak én még adok egy jó adag sót, és kicsit összerázom. Utolsó lépésként összeállítjuk a szendvicsünket. Fogunk 3 darab toast kenyeret, mert ugye ez egy emeletes szendvics lesz. Alulra teszünk egy jó adag remulád szószt. Teszünk rá egy salátalevelet. Erre jöhet 2 szelet paradicsom. Majd jöhet a harudacska. Ennek adunk egy jó adag sajtot, és igazából az első emlettel meg is volnánk. Ezt letakarjuk egy kenyérrel, és ezt az egészet most előről kezdjük. És az utolsó emelet. A szendvicsünkkel elkészültünk, fogjuk, beledobjuk egy forró serpenyőbe, és oldalanként körülbelül 1-2 percig sütjük, és már csak a tálalás és fogyasztás maradt hátra. Ez a szendvics, ez tipikusan olyan étel, amit nagyon-nagyon nehéz enni, és nem ajánlatos kamera előtt kóstolgatni, de a kedvetekért én ezt is bevállalom most. Szóval nézzük, hogy milyen lett. Én most nyakig szószos lettem, viszont abszolút megértem, mivel hogy iszonyatosan jól sikerült ez a szendvics, és pompás, és nagyon-nagyon finom, ropogós benne nagyon a harudacska, szósz ízletes lett, szóval próbáljátok ki ti is, készítsétek el, valamint kövessetek minket a YouTube-on, a Facebookon és az Instagramon, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! A receptet az Igló Harudak támogatták.